Azt állítja, hogy ezt... George Washington szarta, igen? Hát most nem fog örülni. Ez a szar csak 2 hetes. Mi van? Mitől ilyen biztos? Nos, először is van benne egy Skittle. Hát, édes szájú volt az elnök úr. Aki mentse meg Kriszt! Ezt most megérdemli. És aki először kinyitja a szemét, az buzi. Nézd fel! Az én szemem is nyitva van. Épp volt, kisfiú. Remélem egyszer eljössz a cukrászdámba, esetleg bekapni valamit. Ez nagyon jól hangzik. Na jó, most menjünk. Télen pedig majd pecázhatsz a Stiglukamban. Fejezze már be! Ezt most nem érdemelte ki. Úgy látom, nem csak én kergetem majd a farkamat a héten. Megbeszéltük, hogy 2 kezes fogás van, aztán Chris megfogott egy kézzel, és mondtam, hogy az nem ér, de azt mondta, a touchdown nem érvényes, úgyhogy fejbe vertem a labdával, és most nem mozdul. Pislogni azt tud, de más nem. Szóval a kutyám még az apád? Nem. Chris! Azt mondta, hogy ér a touchdown! Hogy eltűnök, mint sorozatgyilkos a 90-es évekbeli filmben. Várj, nélküled nem mehetek be. Pedig megteszem. Most itt az ideje, hogy én tűnjek el.